Madonna bravo, jöjjön egy mosoly belé, piccole ilyen, hogy kicsit szeret már megértelé. Jó napot kívánok, és üdvözlöm a csatornámon. Szeretem a Magyarországot, nem osztjuk a határokat, de számunkra magyarok még mindig szomszédok. Csak oka volt, hogy miért akartuk meglátogatni ezt az országot barátaimmal. Finom ételek, magyar sörök, hagyományos csemegék, speciális pálinkák, és így tovább. Szombaton felébredtünk, és elmentünk Magyarországra. Ez a videó elmesél történetünk. És tudom, hogy nem szép a magyar nyelvem, de emlékezzetek. Ez a vlog nem iskolai referátum, hanem nyelvkihívásom. Jó szórakozást kívánok! Kezdésnek szeretnék mondani valami fontosat. A magyar nyelv nagyon nehéz a cseheknek, de érdekes, hogy sok szláv eredetű szó van abban a nyelvben. Úgyhogy amikor kimondok egy szláv eredetű szót, a cseh fordítás megjelenik a videóban. Most néhány példát szeretnék megmutatni. Csütörtökön szolgálom a királyt. Vagy tiszta asztalon muszáj vacsoráznom. Az egyetlen kivétel a muszáj szó, mert ez a szó a német muss sein-ból származott. Ez csak egy szép véletlen. Természetesen nem fogok olyan fordítani nyilvánvaló szavakat, mint a probléma, interjú, horvát vagy videó. Ještě dáme kontrolka fontány. Co? Dáme ještě kontrolka fontány svítí. Aus dem der Schädel stammte, war Gerhard Nebo Ziegenfuß Rakušani bekannt. respektive. Den genauen Ort und den No tohle je Verfolgungsort Němčina, to ti kannte er říkám. Je tam jde, takže Er beschloss erst einmal, mehr über seinen Großvater zu erfahren. Tak ale německy je od nás daleko, to musí být Austria signál, že jo? může být Ale samozřejmě, v Rakousku se nemluví rakousky, ale německy, akorát oni mají svůj vlastní dialekt. Pater Alois Ziegenfuß, geboren 5. Dezember. Jó reggelt! A jövőből jövök, és ez a történet egy hónappal később történik. Újra Magyarországra kellett mennem. Miért? Megtudtok minden fontosat egy pillanat alatt a vlog második epizódjában. A második történetem a vonaton kezdődik. Megyek Bezenyére, mert kaptam új fontos feladatot. Ez az utazás kivételes van, mert először látom az Ausztriát.
Természetesen csak álltam vágányon ebben az esetben. De ez jobb a semminél. Technikailag Ausztriában voltam. Eurocity vonat érkezik Záhony, Budapest keleti pályaudvar. Közvetlen kocsival Kiel elől a második vágályra és indul tovább Pécs, Alpára. A vonatra nemzetközi forgalomban helyiek várható. A személykocsik számozása a vonat végén 410-es számmal kezdődik. A vágány mellett kérjük vigyázzanak. Éppen leszálltam vonatról, és most kell mennem Bezenyére. Motorvágy aus Kiel, Záhony, Budapest keleti fél am Bahnsteig 2 bei. Úgy döntöttem, hogy meglátogatom a közeli bistrót. Az út hosszú lesz, és a gyomrom nem lehet üres. Szép kilátás, hideg szél és csend. Nagyszerű. Azt hittem, könnyű dolog lesz az utazás Bezenyére, de tévedtem. Fájdalmas volt a sétálás. Sorry. Itt a szlovák határ, és szerencsére nem volt határ ellenőrzés. Kevesebb probléma nekünk. Felhívtam Dávidet a szlovák benzinkút mellett, hogy megbeszélhetünk a találkozónkat. Ő mondta nekünk, hogy 3 óra múlva megérkezik. Od 8 večer, je to cez Zoom, našiel som to na Facebooku, volá sa to Free Michelangelo in Rome, Virtual Experience, teda bude to vlastne live prehliadka, komentovaná prehliadka z Ríma o živote a tvorbe Michelangela. Vítajte v Bratislave. Majd folytathatnánk tovább a Bezenyére, és akkor Mosonmagyaróvárra megyünk is. Mindkettő város Győr-Moson-Sopron megyében található. A legjobb választás a nyugati szomszédoknak, akik csak vásárolni akarnak.
Hello Magyarország! Örülök, hogy találkozunk. Végre megérkeztünk Bezenyére. Miért akartam meglátogatni ezt a kis falut? Ez egyszerű. Tetszik a falu története, és azért szeretnék tartani egy interjút a Bezenye történetéről. Oké, már úton vagyok, de azt kell mondanom, hogy ez a szituáció ijesztő számomra. Külföldi voltam, amely átsétál a magyar természeten, messze az Atlantól. Az én küldetésem egyszerű. Kell forgatnom az interjút Bezenye történetéről. De miért gyalog megyek? Mert a vonatom csak hegyeshalomra ment. Nem volt más lehetőség. Az előző utam szórakoztatóbb és könnyebb volt, amikor autóval mentem barátaimmal. De most egyedül vagyok a pusztaságban. Fáradt voltam, de őszintén szólva, ez tetszett nekem. Én életem unalmas lenne egy kis kaland nélkül. Bezenye a különleges hely, mert sok horvát Dalmáciából él itt. Ezért láthatok kétnyelvű táblákat magyar és horvát nyelven. Szerintem, hogy kaphatok további információkat ebben a kocsmában, ahol a falusiak találkoznak. De most eljött az első vásárlásunk ideje. Mi történt pontosan ebben a pillanatban? Elfelejtettem leforgatni ezt. Itt van az én rekonstrukcióm. Rendben. Aztán rövid szünetet tartottunk a Bezenye templom mellett. A kereszten kétnyelvű felirat található. Ez egy szép részlet. Sok galamb repül és pihen a templom közelében. Kint gyönyörű nyugalom, és az utca szinte puszta.
szomjasak voltunk, ezért döntöttünk, hogy végre meglátogatjuk a közeli kocsmát. Beszéltem a pincernővel a tervemről, és kaptam egy számot egy horvátul beszélő nőhöz. Beleegyezett az interjúba. Már nem bírom. Ez az ok végtelen. Nagyon fáradt voltam abban a pillanatban, és reméltem, hogy közel a vége. Teljesítem a küldetésemet, de már nem szabad megismételnem ezt a hibát. ...90 perc múlva végre megtaláltam a helyságtáblát. Jaj, de édes győzelem! Hál' Istennek érkeztem időben. Hello! És újra Bezenyin vagyok. Csak az időjárás nem tökéletes, és levelek már hullottak a földre. De szép nyugalom van itt, azért szeretem a falakat. További kutya, jó napot kívánok! Most kell találnom a művelődési házat, ahol fogom tartani az interjút. Érik a cseresznye huncut, a menyecske többet is ér, mint a lány. Érik a cseresznye huncut, a menyecske többet is ér, mint a lány. Megszédül a legénynek a csókjától, nem fél a kerepelő mójától. Érik a cseresznye huncut, a menyecske többet is ér, mint a lány. Megszédül a legénynek a csókjától, nem fél a kerepelő mójától. Az első célpontunk a Tesco volt. Most kezdődhet a bevásárló őrültség. A csekként azt mondanom kell, hogy ezek az árak viccesen néznek ki. Csak névértékek különbsége a korona és a forint között nagyon hatalmas. Szeretem a savanyú élelmiszereket, ezért szívesen kipróbálom a magyar kovászos ubort. És természetesen kolbászt akarok is. Ez én legkedvencebb csemegém. Mondtam már, hogy szeretem a sört. Leszakadt a csizme talpa sarkos túl, el kell válni, mint a három rózsámtól. Ajajaj, fáj a szívem, de nagyon Ez kész, fáj, folytatod. de nagyon fáj, de nagyon fáj. Van egy Mosson-Magyaróvári étterem, amit akarunk meglátogatni. De először a magyar parkoló automatát le kell győznünk. 50 míst, teda 50, 500. Tady ta velká. 20. Tomu ty největší. 50. Když tak doplatím, kdyby bylo potřeba. Je. A to blbý parkoviště. Co to je? Tady spadlo, tady. Jít. Já to zkusím naházet. Dobře, jde tam nějaký základ. To udělá. Dáš 120 forint. Jo. Za 1 hodinu. A obecně kolik jsem tam dal teď? 90, jo, 110. 110, za chvíli budeš mít hodinu. 120. O, to dáme dohromady. 240 tedy. Úplně po desítkách. 140. 50. 60.
Ale 50, hovno. To potřebujeme. No. Je 20. Je 20. Vem si 20 a je to. Mě to upadlo. Jo, minca. Tak se podívej do mé peněženky. Potřebuji 20. Tak a napravo. Bača, holo. No, 20. Mám ji tam, výborně. Tak, teď co? Che ty ora? Tarifa. No. Parkovní jízdenku hned asi vytisknou. Kejs, dolů, parkolojegy. Čas. Jak to tady je? Büszke szakács vagyok, és azért akarok kipróbálni az igazi magyar paprikást ebben az étteremben. Gyönyörű volt az étterem belseje, szeretem ezt a régi, hagyományos stílust. Az első választásom a vadragóleves. Ez nagyon finom volt, elégedett voltam. És itt a harcsapaprikás. Vezetőnk pörkölt bordákat megrendelt, és János cigány pecsenyét megrendelt. Mindenki elégedett volt. Tele voltam. 30 perc múlva Dávid végre meglátogatott minket. Megrendeltük a következő sört, és érdekes beszélgetést tartottunk a cseh és a magyar nyelvről. Szalonostuli! Tak tam zaplatí hromadu peněz za to a pak se zase bude stydět akorát. Ti tam slíknul a byl se smát. Už teda nevím. Ostuda! Ostuda! Šoš. To je černý něco, ne? No, jo, já si vzpomněl, šaš je orel, takže to je černý orel. Fekete šaš, černý orel. Ozzat vasad viszed! Sok szórakozásunk volt, de most dolgoznom kell. Felhívtam az interjú vendégemet, és mondtam neki, hogy már úton vagyok. Ma fesztivál van a művelődési házban, és ott fogunk tartani az interjút. Legszebb lányát állítja ki plázára. Kocsmárosné bort hozzon az asztalra. Legszebb lányát állítja ki plázára. Én a lányom plázára nem állít. Izgatott voltam, de volt egy kis probléma. Az interjú nem sikerült. Sajnos túl kevés időnk volt. Nic moc, ale. Je moc mastná. Naše kousla stačí to. Most mára hazatérhetünk.
Visszatértem Hegyeshalomra egy pillanattal ezelőtt. A vendég kedves volt. Az interjú után elvitt engem a városba. Itt a győzelmi söröm. Az interjú sikerült. Eljött a vásárlás ideje. Még van 10 000 forintom. Van egy termék, amit akartam kipróbálni. Pöttyösről beszélem. Nos, van egy órám. Vasút állomásra vissza kell mennem, amíg nem késő. Már fáradt vagyok, és az út hazafelé még túl hosszú. Dovidenia. Pekný večer. Eljött a következő meglepetés. Útközben találkoztam a jó barátommal. Nem vagyok én úrinő, csak egyszerű lány, de kimenőm van minden vasárnap délután. A nagyságám hadiszáli, ki is volna más, a gazdám meg Uzsoki Mór hadikuzsorás. Azért jöttem én magához, igen tisztelt úr, hallottam, hogy magánál sok színésznő tanul. Itt hagyom a cselédpályát, üsse meg a kő, lehet még én belőlem is presztis színésznő. Jól van drágám, először is vizsgáznia kell, legjobb lesz, ha rögtön egy kis dalt elénekel. Gyere te Lémond, légy az enyém, te vagy a leggusztább legény. A te kurázsid, a tesztelázsid, szebb, mint a legszebb költemény. Gyere te Lémond, gyere pofám, maradj a nőcskéd oldalán. Azt kell mondanom, hogy az a vacsora nagyon finom volt, és természetesen ez az utazásunk érdekes volt is, és várjuk a következő magyarországi utat. Ez minden. Köszönöm, hogy megnéztátok. Egészségetekre. Rohanom kell. János háziból itt tart nekünk. Szép napot kívánok! Sziasztok, komrá! Mák pálinka, a szép meglepetés. Jak se řekne anglicky životopis? Správně. No, když máš jídeň, tak se napít můžeš. By to bylo políčko 4 kole spíš pít. Jak se řekne polsky? Alkoholový samochod.
Raz, dva. Napij se jako černou. Úristen, very good, very good. No jo, klasika. Napij se, ukázal na nás. Jedno jsi zpomalenej. Jo, my všichni zase, viď? A világ érdekes hely. Jaj. Maradék.